Hever kastély alapjául szolgáló erődítményt 1270-ben építették védelmi céllal. A 13. századra visszanyúló kastély egykor Boleyn Anna 8. Henrik II. Feleségének és első Erzsébet anyjának gyermekkori otthona volt. Az itt álló kapuházat és várfalakat a 14. és a 15. században egészítették ki a ma is látható Tudor-kori épületekkel, és alakították a Boleyn család rezidenciájává. Az ifjú Anna 1513-ig ebben a kastélyban nevelkedett, majd ezután Hollandiában és Franciaországban élt. Hazatérve Angliába, aragóniai Katalin királyné 8. Henrik első feleségének udvarhölgye lett. Ami pedig ezután következett, az alapjaiban változtatta meg az ország történelmét, ugyanis a király szerelembe esett a fiatal és öntörvényű Annával, és feltett szándékává vált elválni feleségétől. A pápa azonban nem volt hajlandó érvényteleníteni a frigyet, így Henrik megtörte a katolikus egyház hatalmát Angliában. A canterbury érsek kinyilvánította a királyi pár házasságának érvénytelenségét, és megeskedte 8. Henriket és Boleyn Annát. Ez az esemény jelzi az anglikán egyház megalakulását, amelynek feje maga a király. Boleyn Anna volt az első királyné, akit 8. Henrik parancsára végeztek ki 1536. május 19-én, miután bűnösnek találták házasságtörésben, vérfertőzésben és felségárulásban. Mindössze 1000 napig volt felesége 8. Henrik angol királynak. 8. Henrik ezután még 4 feleséget fogyasztott el. Seymour Jane megszülte a trónörököst, 6. Edwardot, majd néhány héttel később szülési utáni szövődményekben elhunyt. Clevey Anna elvált Henriktől, Catherine Howardot megfosztották királynői rangjától, majd lefejezték felségárulás és a távoli unokatestvérével Thomas Culpeperrel történt vérfertőzés miatt. Catherine pár pedig túlélte őt. Henrik 1547-es halála után Catherine lett Elizabeth gyámja, és 6 hónappal később férjhez ment Thomas Seymour báróhoz. Henrik hivatalosan egyszer sem vált el, mivel első és 4. házasságát is érvénytelennek nyilvánították. A Boleyn család Anna kivégzésével kegyvesztetté vált, a Hever kastély 8. Henrik tulajdonába került, aki később 4. feleségének, Clevey Annának adományozta a kenti uralmat. A birtok az 1557-es évtől több főúri család tulajdonában volt, de a kastély állapota egyre csak romlott. Az 1900-as évek elején egy amerikai milliómos, William Waldorf Astor vásárolta meg a területet, és újítatta fel az egykori Boleyn rezidenciát. Astor több szobát is saját ízlésének megfelelően újítatott fel, de számos helyiség eredeti, Tudor-kori formájában maradt meg. Az előcsarnokot 1506 körül Thomas Boleyn, Anna Boleyn apja építette hozzá a 15. századi udvarházhoz. A korábbi bejárat eredeti fanyagai még láthatók közvetlenül a jelenlegi bejárattal szemben. A belső terem a Tudor korszakban a nagykonyha volt. Az olasz dió burkolatot, az oszlopokat 1905-ben tervezték a Hever kastély restaurálásának részeként. A 15. században az ebédlő a nagyterem volt, és eredetileg a tetőszarú fák felé nyitott volt.
A reggeli szoba lambériája és a kandallója a 17. századból származik. A kandalló tövében található H és W kezdőbetűk a Henry Waldenberg családra utalnak, akik 1557 és 1715 között a Hever kastély tulajdonosa volt. Az emeleti szobákban használati tárgyak, fegyverek, festmények számolnak be a kor mindennapjairól. Az egyik szobában Anna Boleyn személyes holmjai között megtalálható az imakönyve is, a Book of Wars. Szerelmük delén Anna és 8. Henrik imakönyvükben írtak üzeneteket, és az Isten tisztelet alatt így üzengettek egymásnak. A díszes, krónikához hasonló imakönyvvel ment fel Anna a vesztőhelyre is. A Book of Wars-ról gyönyörűen megvilágítja Boleyn Anna két imakönyvét, amelyeken az ő feljegyzései és aláírása látható. A Hórás könyvbe szívszorító bejegyzés olvasható Anna aláírásával. Remember me when you do pray. Emlékezz rám, amikor imádkozol. Hagyományosan úgy tartják, hogy 8. Henrik többször is a kastélyban tartózkodott, amikor Boleyn Annának udvarolt. A király hálószobájának mennyezeti burkolata a legrégebbi a kastélyban. Úgy 1462 körüli, a kandalló feletti rész kivételével, ami 16. századi. A Long Gallery a 16. században épült, és a kastély teljes szélességében kiterjed. Vendégek szórakoztatására, testedzésre, művészeti gyűjtemények bemutatására használták. A burkolat a 16. századból származik, a mennyezet egy 20. század elejé rekonstrukció tudós stílusban. A kastély további részében Astor család történelme kísérhető végig. Megtekinthetők a felújítási munkák korabeli fényképei és az Edward korszakhoz kapcsolódó képek és emléktárgyak, amelyek William Waldorf Astor politikai és társasági kapcsolatairól adtak hírt.
A várudvaron a 13. századi gétház és a faházas Tudor építmények között látható a legszembetűnőbb korkülönbség. A kapuházról azt mondják, hogy az egyik legrégebbi működő rostélykapu az országban. A felvonóhidat William Waldorf Astor állította vissza, és még mindig fel lehet emelni. A Hever kastély gyönyörű kertjeit 1904 és 1908 között Joseph Shale és fia alakította ki, így a mocsaras területek a ma látható látványos kertté változtak, amelyeket az év bármelyik korszakában öröm meglátogatni. A kertek körül számos vízi elem találhatók, köztük a Félholtó, a Kaszkád, hűvös és árnyas barlangok, a formális Lodzsakút, amelyet a római Trevikút ihletett, és a kevéssé formális Két testvér tó. A 100 éves Tiszafal labirintus rendkívül népszerű minden korosztály számára. Ez egyike azon néhány hagyományosan kialakított labirintusnak az országban, ahol mindenki élvezheti a kihívást, hogy megtalálja a kiutat. A Londontól alig 1 órára fekvő birtok Anglia egyik legszebb rózsakertjével büszkélkedhet, a 700 éves várfalak között pedig egyedülálló történelmi emlékeket is megtekinthetünk. Ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornára, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok!